kéteringtenét. Ez azt jelenti, hogy a backstage-ben a teljes kéteringért mi felelünk. Ez hatalmas kihívás számunkra, ugyanis az éttermi vendéglátáson túl ez egy nagy megmérettetés, idézőjeles nomád körülmények között, mobil konyhában, mobil étteremben és mobil egységekkel egy ilyen színvonalas fellépő gárdát, valamint vezetői testületet kiszolgálni. Szerencsére itt a kioszban minden adott ehhez, hogy hátteret biztosítsunk egy ekkora volumenű rendezvénynek. Minden itt készül a kioszban, és a HACCP szabálynak megfelelően kiszállításra kerül a szigetre minden reggel. Természetesen a kinti backstage-ről beszélve két fajta cateringről beszélhetünk. Az egyik az éttermi catering, illetve a másik pedig a fellépők és a sztárok egyedi igényének kiszolgálása. Az éttermi catering reggeltől estig folyamatosan elérhető kint a backstage éttermében. Minden évben próbálunk kitalálni valami tematikát az étteremnek, különböző hangulatot adva másként szeretnénk bemutatni, illetve felszolgálni ételeinket. Első évben street food volt a téma, majd tavaly pedig egy ilyen cirkuszi köntösbe öltöztettük az egész ételmet, és ez természetesen a büfé asztalon is, illetve az ételek hangulatában is megjelent. Az idei tematikát még titok övezi, ezt majd a szigeten már tudja mindenki, illetve meglátja. A mostani büfé asztalon megtalálható teljesen az idei menüsor teljes mértékben. Többfajta menüvel dolgozunk, két-három naponta cseréljük ezeket a menüket, ugyanis minden nap más érkezik az étteremben. Nagyon fontos, hogy maximális odafigyeléssel és friss alapanyagokból, valamint a magyar gasztronómiai értékeket bemutatva szeretnénk mindig jó minőségű alapanyagokat helyezni az asztalra, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez sikerült is az elmúlt években, és idén is ez a cél. Nagyon nagy szerencsém van, hogy egy szuper csapat áll mögöttem, és nagyon köszönöm nekik, hogy segítik a munkámat, és teljesen zökkenőmentesen haladnak a dolgok. Már a sziget előtt jó pár hónappal elkezdtem tervezni, és elkezdtem szervezni, csapatot felbúválni, és teljesen megrendelni, illetve odafigyelni a minden egyedi igényre, és tényleg maximálisan korán el kell kezdeni ezt az egész projektet szervezni. Talán még amiről nem beszéltem, és nagyon fontos a backstage-ben a szigeten az egyedi igények. Hónapokkal ezelőtt a sziget előtt már megérkeznek a fellépőktől, a sztároktól a rágerek, amikben mindenféle egyedi kívánság, illetve kérés megtalálható. Ezeket is hónapokkal előtt akár a világ bármely tárjáról megrendeljük, és lehetőleg 100%-ig megpróbálom megfelelni annak, hogy oda tudjuk adni, illetve meg tudjuk szerezni, amire szüksége van a sztároknak. Sokszor van olyan, hogy sajnos nem tudjuk teljes mértékben kielégíteni ezt az igényt, de mindenképpen törekszünk arra, hogy valahogyan megoldjuk, vagy valahogyan helyettesítsük ezeket a dolgokat. Igazából az a lényeg, hogy sohasem remélem, mert is mindent meg szeretnénk oldani. Annyi még, hogy a mennyiségek, illetve a háttér számokról szeretnék beszélni egy kicsit. Naponta körülbelül 500-600 embert etetünk meg a sziget backstage-ben, és körülbelül 150 kg húst, halat és felvágottat szolgálunk fel naponta, 150 kg zöldséget és gyümölcsöt használunk fel, és 60 ember dolgozik folyamatosan éjjel-nappal a háttérben, úgyhogy ez gondolom, hogy hatalmas számok.
arról még nem beszéltem, hogy nagyon fontos és elsődleges dolog az élelmiszerbiztonság. Minden évben kikérjük az élelmiszer ellenőrző hivatal segítségét és tanácsát, hogy hogyan tudok jobbat lenni, és hogy tényleg semmi probléma nem történhessen a felépőkkel, illetve a vendégekkel. Lassan kiérkezik a menü az asztalra, a büfé asztalra. Két oldalon található, bal oldalon a hideg büfé, jobb oldalon a meleg büfé. Ez az első napi menünk lesz a szigeten egyébként, ami most található a büfé asztalon. A törzségi kecskeshez családtától kezdve házilag marinál, füstölt halak, emberneves, tanyosi csirke, céklakrémmel, lencsó, házikacsakolvásszal és különböző desszertek, sajtál, házi felvágottas tál és